Szeretném megköszönni vezetőknek, Szedlacsik Miklós mesterkósnak ezt a rendkívüli képzést, és a mai napot is. Életem legjobb döntése volt, hogy 2018 nyarán csatlakoztam a PPH-hoz. Spirituális ember nem voltam, csak egy hétvégi téta tanfolyamon vettem részt. Itt a PPH-nál nagyon sok mindent kaptam. Betegségemből gyógyulást, folyamatos személyiségfejlődést, pozitív jövőképet, célt, küldetést. Azóta az életem nagyon megváltozott, pozitív irányban. Negatív gondolkodásomat a mestertanításainak, módszereinek köszönhetem, pozitív gondolkodású, jó hangulatú emberré váltam. Tudás, módszerek által ki tudtam javítani a helytelen döntéseimet, cselekedetémet. Nagyon sok mindent másképp látok. Folyamatos felismeréseim vannak, és ezáltal megoldások az életem minden területére. Most már értem, az emberek miért működnek úgy, ahogy működnek. Tanulás által olyan módszereket kapsz, amit be tudsz építeni az életedbe. Tovább tudsz adni egy jobb élet reményében. Tanítások által felismerések, megértéseim lettek, és ezáltal pozitív változáson mentem keresztül. Akadályokat felismertem az életemben, tudás által le tudtam bontani. Nekem nagyon hiteles, hogy etikus mester követhetek, amit tanít, úgy él. Példát mutat nekünk. Miért kezdtem a szervezést? Elkezdtem tanulni, nagyon hamar felismertem a PPH-ban rejlő lehetőségeket. Fejlődés, szabadságot, problémák megoldása, illetve megelőzése, valamint anyagi függetlenséget. Ezért nagyon hamar a tanulással együtt elkezdtem a tanulói csapat szervezést, ami által nagyon sok jó embert megismertem. Nagyon szeretem az értékes információkat, amit át tudunk adni egymásnak. Fontosnak tartom az ember és az élet jobbító lehetőségeket, minél több embernek át tudjuk adni. Szeretetkor létrehozására felhívjuk az emberek figyelmét, jobb, élhetőbb és egy boldogabb világ eléréséért. Szeretetkor ne csak álom legyen, hanem valóság, amit mesterünk vezetésével együtt, összefogással meg tudjuk teremteni. Higgyél és bízzál benne, és meg fogod tapasztalni. Nagyon fontos, lépj ki a komfortzónádból, változtass, hogy változás történjen az életedben. Ha te saját magadért nem teszel semmit, senki nem fog érted tenni. Sokkal jobb életed legyen, sokkal jobb emberé tudj válni. Te döntésed minden a fejben dől el. Kötelességemnek érzem, tovább kell adni az emberiség számára ezt a lehetőséget. Azt üzenem azoknak, akik most, vagy már régen nézik, hallgatják mesterünk díjmentes előadásait. Azért került eléd, neked itt kell tanulni, fejlődni, és nem véletlen, mert ezen a bolygón semmi nem véletlen. Nagyon is jól meg vannak szervezve az angyalok által. Ne halogass, nincs értelme, az idő telik. Az elveszegetett időt senki nem adja neked vissza. Fejlődésed elől veszed el az idődet. Ezt az elrontott világot semmi más nem tudja helyrehozni. Mi emberek összefogunk, együtt, egy célért, összefogással mindent el tudunk érni. A mai nap is arra szolgált, hogy megerősítsen bennünket, létre tudjuk hozni a szeretetkort, az aranykort. Akik tartósan itt tanulnak, mindenki arról számol be, hogy jelentőség jobbá válik az élete. Azt javaslom neked is, hogy ne halogass. Kezd el a Nyílt Akadémiánál tanulást, most és biztos, hogy te sem fogod megbánni. Minden szerdán és vasárnap este havonta átlagosan 30 óra képzésünk van. Havi 200 000 forint értékben kapsz mindennapokban használható ember és életjobbító képzés. De most akciósan mindössze 19.700 forintot.
Sőt, a második hónaptól csak 12.500 forintért. Ráadásul most ingyen kapsz egy szabad életet eredményező, jövedelemszerző lehetőséget is. Ha megteheted, próbáld ki 3 hónapra a tudást, 3 hónap mindössze 44.700 forint. Ha úgy látod, hogy érdekel az ajánlatunk, örülünk, hogy részvételeddel megtiszteltél minket, és várunk szeretettel. Ha nem, akkor ezt köszönünk tőled, köszönöm szépen. Még egyszer megköszönöm vezetőmnek, Szedlacsik Miklós mesterkúsnak, hogy a mai nap házi asszonya lehettem. Hálásan köszönöm ezt a megtiszteltetést. Megköszönöm nektek az együttműködéseteket és a rengeteg szeretetet, amit árasztottatok felé. Jó utat kívánok hazafelé, mindent jót kívánok mindenkinek. Szeretlek benneteket. Sziasztok!